Sziasztok! Üdvözlünk mindenkit innen Narából, ahol a szarvasok az őslakosok. Elindultunk most már Nara felé, és most nem autópályán megyünk, hanem főutakon, hogy minél többet láthassunk, és hogyha látunk egy valamilyen nagyobb szupermarketet, akkor be fogunk menni. Elvileg van egy olyan nevű, hogy Seiyu, az a Walmartnak a leányvállalata, és lesz itt egy út közben, úgyhogy vagy most, vagy pedig visszafelé mindenképpen bemegyünk, mert vennünk kell egy pár dolgot. Most pedig újra meginterjúvolom a sofőrt, hogy milyen itt vezetni, milyenek az emberek, hogy érzed, megszoktad már egy nap után, azért levezettél most 600 kilométert. Szerintem teljesen rendben van. Nem mindig egyértelmű, hogy az autópályán mennyivel lehet menni. Van, hogy nincs semmifajta féle jelzés, hát olyankor visz a sor, és akkor a sorral lehet haladni, akkor abból gondolom probléma nem lehet. Az emberek türelmesek, nem dudálnak, egyetlen egy dudaszót még nem hallottam. Illedelmesek, türelmesek, és egész kellemes vezetni. Abszolút nem zavaró már, hogy rossz oldalon, számomra rossz oldalon ülök. Persze fura volt így most reggel beszállni az autóba, hogy minden fordítva van, de abszolút megszokható, szóval szerintem amúgy kívülről sokkal ijesztőbbnek néz ki, amikor sétálsz a városba, és minden fordítva van, a kanyarodósáv, meg minden, mint amikor bent ülsz a kormány mögött, mert akkor sokkal egyértelműbb minden, és látod, hogy kanyarodnak az autók, szóval abszolút megszokható szerintem. Megérkeztünk ide Narába, leparkoltunk egy parkolóházba, alul parkolóház van, fölül pedig szabadtéri parkolóhelyek, és 1 óra ingyen van, utána pedig minden 60 percben 500 jent kell majd fizetni, és minden nagyon egyszerűen ment, a Tomi nagyon jól ide talált az autóval, és sikerült rögtön parkolóhelyet is találni. És nézd, ott... És itt vagyunk a központban. Írja, hogy még WC is van, szóval, hogyha megérkezel bárhonnan, általában a parkolóházakban még illemhely is van, szóval nem kell keresgélned, hogy hol tudsz elmenni. Mindenhol kultúrált, tiszta WC van, és hát ezen nagyon meg vagyok lepődve, hogy akárhova mész, itt minden tiszta. Lehet, hogy régi, de az biztos, hogy tiszta. Szóval most már feljöttünk a parkolóházból, és a kijáratnál egy ember áll, minden nagyon biztonságos. Igaz, hogy alig van forgalom, de ő segít neked kikanyarodni. Nem is kellett már messzire menni, és már találkoztunk is szarvasokkal. Itt legelésznek az épületek között, az út között, amerre a szem ellát, tényleg. Nagyon cukik amúgy. Menjünk át a vérszarvasokhoz, akik kergetnek a szarvaskekszér oda a másik oldalra. Ott a parkban lehet venni szarvaskekszet, és lehet őket etetni, és van egy különleges módja annak, hogy kell nekik odaadni. Veszünk szarvaskekszet, csak nem tudom még, hogy mennyit. Vegyünk 2 csomaggal, nem? Jó. Felváltuk egy 1000-es. Úgyis kell a parkolásra is. Olyan jó illata van, hogy a végén még te is megkóstolod. De ez miből van? Nem tudom, de... Nézd már, jön az első. Tessék meghajolni. Tessék meghajolni. Tessék meghajolni. Meghajolni. Na, nézzük nekem mi jön. A vérszarvas. Na. Látod? Na, most te, tessék, ne csak így, rendesen.
De meghajol csak gyorsan. Tessék. Mész el innen? Meghajolt. De ne... Tessék meghajolni előbb. De rád mérges vagyok, mert megeszed a kabátomat. Na. Most betámadtak téged. De nézd meg mindegyik, hogy hajolgat. Na? Te nevettél rajtam, most meg körbevettek. Oké, jó, most te. Na? Vérszarvasok. Na gyere gyorsan. Na még egyszer. Ő nagyon bunkó. Szóval ez a város híres a szabadon élő szarvasokról. A japán mitológia szerint a szarvasok az Isten hírnökei, és ezért védett állatoknak számítanak. És ahogy láthattátok, előtte ugye megvettük a kekszet, és úgy kell nekik odaadni, hogy előtte meghajolnak, így vannak megtanítva, hogy meghajlás után megkapják a kis kekszüket. Jó napot kívánok! Hello! Jó napot! Jó van, kislányom, vagy kisfiam. Ott vannak a kisiskolások, ők is jöttek megnézni a szarvasokat, és milyen jó itt Japánban is, hogy egyenruhát viselnek. Elmentek. Nincs kaja, nincs szarvas. Szóval mindenképpen én is meg akartam kóstolni, megint jön a vérszarvas. Hogy mi van ebben? Ilyen magvak vannak megsütve amúgy. Szóval tök természetes. Nekem se lesz tőle semmi bajom. Közben valaki észrevette, hogy az ő kajáját eszem. Tessék meghajolni. Meghajolni. Oké. Jön ez a koszos. Hú, de hogy megijedt, láttad? Itt ő itt a falka vezér. Ő itt a... ő itt a főszarvas. Nézd meg! Nem támad, normálisan, kulturáltan viselkedik, ahogy egy japán szarvashoz illik. Tessék kulturálódni. Nem. Most figyelj ide, most azért se kapsz, mert szemtelen vagy. Jó, most szárnyalást kérek. Szárnyalást kérek. Na, szárnyalást kérek. Szárnyalás. Nem hajlás, úgy van, na tessék, csak meg sikerült megnyalni a szájat. Nem, látom, hogy támadóan jössz. Te meg mit csinálsz itt? A helyi legenda szerint Takemi Kazuki egy fehér szarvason érkezett Narába, hogy megvédje a várost. Emiatt a szarvasokat az istenek hírnökeinek tekintették, és szent állatokká váltak itt a városban. Évszázadokon keresztül szigorúan védték őket, és a szarvasok bántalmazása halálbüntetéssel is járhatott egészen a 17. századig. És mivel a szarvasokat az istenek küldötteinek tartják, különleges tisztelettel bánnak velük, a Kasuga Taisha szentély közelsége miatt Narában a szarvasok szabadon mozoghatnak, és ez a vallási tisztelet a mai napig fent maradt, ezért vannak ők itt. Most pedig elmegyünk a szentélyhez, jó? Megnézzük a szentélyt. Jó, te is jössz? Szia! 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 Na és mi a véleményed erről, hogy itt vagyunk most? Én nagyon örülök neki, már alig vártam, ezt vártam a legjobban, hogy ide eljöjjünk, mert mindketten szeretjük az állatokat, és most itt vannak testközelből, és nézd, a zebrán mennek át. Aha. És megálltak nekik az autók, szóval tök jó. Természetesen itt mindenki nagyon szereti a szarvasokat, nagyon örülnek, hogy itt vannak, rengeteg látogatót vonz, amúgy csak maga ez az egész, de ezen kívül nagyon sok szép épület található itt, ami a japán építészetben nagyon híres, és ez említésre méltó. Szóval, ha eljössz Narába, akkor nem csak amiatt jössz, hogy szarvasozzál, hanem megnézed
azokat a dolgokat, amik gyönyörűek itt. És most is megyünk egy szentélyhez. Ezek ilyen tipikus japán épületek. Nézd, hogy hajolgat. Adjál neki, nagyon szeretné, hogy adjál neki. Nem biztos magában, hogy jól csinálja-e, mert nem kapja meg. Milyen aranyos, nézzek, milyen aranyos. Mert neki jár, ő tudja, hogy neki az jár. Hát ő nagyon aranyos, ő tudja, hogy nekem nagyon tetszik. Na, jön a vérszarvas, észrevette, hogy nálad van. És milyen nagyszerű ez, hogy itt vagyunk most Narában. Nem is vágytunk most még így rögtön nagyvárosba, Tokió után. Márpedig Oszaka környékén van amúgy a szállásunk, tehát oda is fogunk majd menni, illetve Kiotóba. És nagyon tetszik nekünk az, hogy ide most eljöttünk, és ilyen erdőben, ilyen természet közel, egy parkban sétálunk, itt vannak a szarvasok, itt is fekszik egy a táblatövébe, és sétálunk a szentély fele fel, körülbelül félúton járunk. Amúgy, hogyha itt jártok, akkor babakocsival is, vagy hogyha idősebbek vagytok, akkor is fel lehet nyugodtan sétálni, még annak ellenére is, hogy körülbelül 1,3 km onnan a parkolótól, ahol leparkoltunk, és teljesen nyugodtan el lehet itt egy ilyen jó nagy ösvényen, jó széles ösvényen sétálni, egyáltalán nem megterhelő, úgyhogy nekünk nagyon tetszik ez itt, és most akkor menjünk tovább az ösvényen, és a másik oldalon fogunk majd visszajönni a park másik felén. Felértünk már majdnem a szentélyhez, van itt egy kis teaház, ez is nagyon hangulatos, tradicionális teaház, és itt mögötte pedig van egy botanikus kert. Most már nem vagyunk messze, és nézd, le van zárva minden bolt ilyen kis kerítéssel, hogy ne menjenek be, mert ő már szeretne bemenni, valószínű felzabálná az egész üzletet. Amúgy természetesen itt sem fogtok éhen és szomjan halni, hogyha Japánba látogattok, hiszen mindenhol italautomaták vannak, ételautomaták, szóval, hogyha nincs is üzlet nyitva, akkor biztos, hogy tudtok magatokhoz élelmet és folyadékot venni. A szarvasok Narában különleges kulturális és vallási szimbólumok is, mint azt így a szobrot is láthatjátok, ennek is hatalmas nagy jelentősége van, úgy, mint a Tori kapunak itt a szentély irányába is. A szentély előtti szarvas emlékezteti a látogatókat a szarvasok vallási jelentőségére, szimbolizálja a helyi spirituális kapcsolatát is az istenekkel. Ez a szobor a valóságos szarvasok iránti tisztelet jeleként is szolgál, akik szabadon élnek a Nara parkban, és akiket gyakran a látogatók etetnek. A Tori, azaz a japán kapu, a sintoista szentélyek előtt található szimbolikus bejárat, amely elválasztja a szent helyet a hétköznapi világtól. A Kasuga Taisha szentély előtt álló Tori kapu azt jelzi, hogy a látogatók szent területre lépnek, ahol tiszteletet és alázatot kell mutatni. Ezek a kőoszlopok itt régen lámpásként szolgáltak, beletettek egy gyertyát, és akkor itt világítottak végig a szentély felé, illetve szimbolikus jelentése is van a buddhista vallásban, a megvilágosodást és az isteni fényt jelképezi. Ezek az írások pedig általában az adományozó családok neveit viselik. Most pedig fölértünk a szentélyhez. Ezt a szentélyt a Fujiwara klán alapította a 8. században, és körülbelül 3000 lámpás veszi körül, amiket évente kétszer a Lampionos fesztiválon meg szoktak gyújtani, és gondolhatjátok, hogy milyen varázslatos hangulat van akkor itt. És hogyha megnézzük, akkor a vörös és a fehér színek jellemzik, amik a tisztaságot szimbolizálják. És ebben az ősi erdőben, ami körülveszi, már évszázadok óta nem vágtak ki fát, mivel ugye szentként van tisztelve, akár csak a szarvasok. Érdekesség még, hogy a szentélyt korábban 20 évente újjáépítették, ami szintén a megtisztulás és a megújulást jelképezi, és ezt a szokást a 19. század végén megszüntették, azonban ma is nagy figyelmet fordítanak az épületnek a megőrzésére, és hogy eredeti állapotában maradjon fent. Driving down the road that I grew up on once again. It's when I pass your door, the memories come back again.
pictures of us floating back just like a wave. Makes me wonder what happened, what you're up to today. Nagyon jó itt lenni, olyan feltöltő érzés, az ember teljesen megnyugszik. Mert itt van a természet, ez a szentély is, körülöttünk a szarvasok, úgyhogy ez egy hatalmas élmény. Middle fingers to the sky. I remember thinking if I only could stop the time. Way back when we didn't care what they said. People could stare, I didn't give a damn, 'cause I was being next to you. Way back when we didn't care what they said. People could stare, I didn't give a damn, 'cause all I needed was my friend. Way back when... Már nagyon öreg, meg van vakulva az egyik szemére. Kapott egyet. És már elosztogatjuk lassan az összeset. Ugye azt nem említettük még nektek, de Nara az egyik legrégebbi városa Japánnak, és ide is értünk a Todai-ji templomhoz, ami a leghíresebb buddhista templom, és most jelenleg itt állunk az előkapujánál, ahogy ide a templomnak, a buddhista templomnak a területére belépünk, mert nagyon esik az eső. És azért is a legfontosabb és az egyik legismertebb itt Narában, mert itt található az egyik legnagyobb buddha bronzszobor, ami körülbelül 15 méter magas. Ez a Todai-ji templom itt, vagy szentély, buddhista szentély, amit láthattok. Ez a 8. században épült, és az egyik legnagyobb fa szentély itt Japánban. Fővárosi templomnak is szokták nevezni, méghozzá azért, mert a 8. század körül, amikor épült, akkor Japánnak a fővárosa Nara volt. Természetesen ez is az UNESCO világörökség része. A 15 méter magas Buddha szoborhoz 437 tonna bronzot és aranyozást használtak fel, hogy megalkossák ezt a gyönyörű szobrot. Megyünk vissza most már az autóhoz. Körülbelül 3,5 órát voltunk itt, és ennyi idő alatt azért, amit szerettünk volna, meg is tudtuk nézni. És nagyon-nagyon tetszett nekünk ez a város. Eddig ez a kedvencünk, de már kíváncsian várjuk az elkövetkezendőket. Most pedig megyünk vissza a kocsihoz, és megpróbálunk valami bevásárlóközpontba is még bemenni. Megint elég korán sötétedik, már 5 óra múlt egy kicsivel, úgyhogy igyekszünk most már vissza. De mielőtt elmegyünk bevásárolni, kinéztünk egy igazi japán helyet. Tonkatsu't szeretnénk ma enni. Múltkor katsudon tettünk, most pedig tonkatsu't szeretnénk enni, rizssel. És itt szinte bármelyik helyre bemegy az ember, biztos, hogy jót fog enni, főleg ahol a japánok vannak, és nem az a tipikus turistás hely, és most is ilyet néztünk ki. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz. Menjünk! Itt nincs angol menü, minden japánul van kiírva, úgyhogy ez biztos, hogy nagyon jó lesz. És csak a helyiek járnak ide, és mi ilyen helyre szeretnénk menni. Általában, ahova eddig bementünk, mindig azt kaptuk, amit elvártunk, sőt, még volt olyan, hogy jobbat is. Ezzel fogadtak, úgyhogy leültettek minket, és rögtön ezt kaptuk, és itt vannak ezek a nedves törlőkendők, amivel mindig mindenhol fogadnak minket. Welcome drink, ez egy ilyen kávés ital. Oh. Arigato. Arigato. Szóval, adtak még nekünk most 2 pohár vizet. A szótára barátunk, nagyon-nagyon a barátunk itt ebben az étteremben. És ugye a tonkatsuról azt kell, hogy tudjatok, hogy ez egy szeletre vágott sertéshús, amit káposztával, rizssel és mizólevessel szoktak tálalni. Most mondta még a felszolgáló hölgy, aki felvette a rendelést, annyira nem beszél angolul, úgyhogy van nekik egy ilyen kártya, amit így mutogatnak, amiken képek vannak, és akkor kommunikáltunk egymással.
és mondta, hogy ott van én szerintem az alma ecet lesz, amit onnan a központi asztalról kell elhozni, nem is én arra gondolok, hogy az, illetve szójaszósz. Nagyon kíváncsiak vagyunk, hogy milyen lesz a kaja. Káposztára is nagyon kíváncsi vagyok, ők nagyon szeretik ezeket a fermentált káposztákat, és a rizsbe, azt imádjuk itt, úgyhogy úgy az egészre nagyon szimpatikus nekünk itt ez az egész, ahogy így a szerviz folyik, illetve a kajáknak a minősége is. Sikerült kideríteni közben, és ez egy matcha kávé, amit iszunk. Nagyon finom egyébként, ilyen kis frissítő jellegű ital. Merci is megszerette, mondtam neki, hogy kóstolgassa szépen lassan, igen. És ízlik már neki, szóval ennyire jó. Először, amikor belekortyolsz, akkor olyan furcsa, de aztán tök jó. Ez egy ilyen matcha tea és a kávénak a keveréke. Itt Japánban amúgy nagyon szeretik az ilyen kávé ízű, de nem olyan erőteljes italokat. És ez is úgy született. Ugye hát a teát azt nagyon szeretik ők, azok abban világbajnokok. Mutatta nekünk megint a papírt, és azt mondta, hogy mindent ingyen, vagyis hát a köretet újra töltik, hogyha elfogyott. Tehát a rizst, meg a káposztát, és a mizólevest is, úgyhogy fantasztikus. És nem is drága. És van egy úgynevezett tonkatsu szósz, ami a húshoz jár, nagyon finom, ez is, paradicsom, alma, meg különböző fűszerek vannak benne, és tökéletesen passzol, a hús is nagyon finom, szaftos, úgyhogy mi el leszünk ezzel. Én pedig a mizólevest kortyolgatom, ez is annyira jól esik, és annyira finom. Pálcikával levést még a 7. században vették át a japánok a kínaiaktól, és ennek is megvannak a szabályai, hogy például nem szabad beleszúrni a pálcikát így a rizsbe, vagy így felszúrni rá kajákat, vagy egyik pálcikával a kaját átadni a másikba, mert az ilyen temetkezési vagy temetési szokás. Illetve nem szabad mutogatni a pálcikával, meg hadonászni, és leszopogatni a pálcikát, vagy a fogait közül kivenni vele az étel maradékot, mert hát azt modortalannak tartják itt. Ugyanezek a szabályok igazak természetesen a rendes evőeszköz használatára is, de itt az a különbség, ugye, hogy nem szokták adogatni, meg nem szokták beleszúrni, szóval, hogyha a pálcikát félreteszed, akkor ne ide tedd, mert az is egy ilyen temetkezési szokás, ide tedd a pálcika tartóra rá, és akkor kicsit pihensz, és folytatod az evést. Nagyon finom volt a kaja, és amikor kijöttünk, kikísértek minket az ajtóig, mondott valamit japánul, gondolom azt, hogy köszönjük, hogy eljöttetek, vagy valami ilyesmit, és akkor így nagyon meghajolt, és hát mi teljesen el vagyunk ájulva, nagyon tetszik. Ott tartottunk, hogy a kaja után bementünk az Aeon Mallba, és ott volt egy nagyobb szupermarket is, de előtte körülnéztünk, mert hatalmas volt ez a mall, és mindenféle újdonság volt a számunkra, japán márkák természetesen, több helyre is bementünk, körülnéztünk, és akkor láttuk, hogy egy csomó dolog olcsóbb, mint Európában. Aztán miután kicsodálkoztuk magunkat, bementünk a szupermarketbe, ott is körülnéztünk, megnéztük egy pár terméknek az árát. Japán termékeket akarunk venni, megkóstolni. Na, abból viszont tele volt ez a szupermarket, volt rengeteg hal, volt szárított hal, fagyasztott hal, friss hal ott a halpultba, vagy pedig ilyen csomagolt hal ott a hűtőszekrényben, szóval rengeteg. Tésztaféle, ilyen japán tésztaféle, aztán amit még láttunk és érdekes volt, az egy ilyen rákos chips például, meg rengeteg tea volt, zöld tea, amit imádnak a japánok. Matcha tea például, ugye amit ettünk, vagy illetve ugye amit ittunk az étterembe és a kaja előtt, amit felszolgáltak. Igen, szóval az a lényeg, hogy rengeteg dologra így rácsodálkoztunk, és próbáltunk egy pár dolgot fölvenni, hogy meg tudjuk
mutatni ezeket. Meg te vettél valamilyen 100 napos tojást, mert már múltkor ki akarta próbálni, Itt van. és akkor ilyenkor mindig úgy adja elő, hogy te vettél igen, 100 éves, én meg ilyet 100 nem napos fogok enni. tojás, meg mit tudom én ezt meg szeretném kóstolni, nem tudom, hogy milyen lébe van ez benne, de igazából tök mindegy. Azt írja, hogy 10 fok fölött kell tárolni. lehet, hogy valami füstölt lébe tök van. mindegy, én ezt meg fogom Igen, kóstolni. de még ennek nem is tudom, volt egy ilyen izéje, hogy megmutattuk a képet, ott az egyik ott dolgozónak, és nagyon kedves volt, nem beszélt angolul, de látta a képet, és akkor mondta, hogy várjunk, és akkor láttuk, hogy hátra ment, megkérdezte, hogy hol van, kijött, és oda vezetett. Tehát egy csomó minden olyan, mint Amerikába, mármint ugye az emberekkel kapcsolatban, hogy ugyanúgy igen. nagyon kedvesek. Igen. És ő is oda vezetett, megmutatta, és akkor utána még ő köszönte meg. És ez milyen jó dolog, hogy nem az, hogy elhajt, vagy hogy ő ott van. Menj a 5-ös sor, mit tudom én közepén, hanem veszi a fáradtságot. Nem tudom, a kolléganőm múltkor átpakolta. Te anyádat, hogy vásárolsz nálunk, ugye ismeritek ezeket a dolgokat. Na, szóval hülyeséget félretéve azért a japánok. Normálisak, és nagyon szeretünk itt lenni, meg tetszik igen. itt lenni. És igen? Vendéglátásból csillagos 5-ös. Szóval, ha ide jöttök, biztos vagyok benne, hallod? Mi hát nyilván nem beszélünk japánul, csak pár szót, amit megtanultunk azért, hogy ha bemegyünk, mégis illedelmesek legyünk. De nem tudunk japánul olvasni semmit, tehát nekünk is ez olyan. Igen. Csomó helyen fordító programmal lehet beszélgetni az csinálunk egy fotót, hogyha valamit nem értünk mondjuk, és akkor lefordítatjuk, igen. vagy fordító programmal tudunk beszélni, és ez nagyon működik, mert ők is azt használják, a fordító programot, és akkor így végül is egy hullámhozra kerülünk. De igazából a lényegen nem változtat, hogy hiába nem érti, hogy mit mondasz neki angolul, egyszerűen annyira kedvesek. És próbál segíteni annak ellenére. Így van. Tehát, hogy látod rajta az akaratot. Nem az, hogy úgy csinál, mintha nem venne észre, vagy mit tudom én. Tehát, hogy borzasztó, úristen, leírhatatlan az a vendégszeretet, ami ebben az országban van. És tényleg, ők nem azon vannak amúgy bárhova bemész, hogy téged átverjenek, meg lehúzzanak, meg mit tudom én. Nyilván vannak bizonyos árak, belépődíjak, stb., parkolás, akármi, de az autópályán a WC-k, hiába fizetsz útdíjat ilyen kapusrendszerrel, ezzel az RTC kártyával, meg akármi, patyolat tiszta. Tehát konkrétan én ilyen tiszta közvécét még soha nem láttam, amiket itt látok, több helyen országszerte Japánban. Meg ez az egész. Borzasztó, úristen. Egyszerűen nem tudok rosszat mondani. Igen, és még nincs vége. A következő részben folytatni fogjuk a japán kalandunkat, úgyhogy tartsatok velünk. Ha tetszett ez a rész, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. A Kobai Marhának a kolompját nyomjátok meg. Találkozunk legközelebb. Sziasztok! Köszönjük, hogy velünk vagytok. Ciao, ciao.